Hogyan tehetjük tökéletesen vihar- és hóbiztossá a tetőt? Magyarországon évente átlagosan 35 olyan viharos nap van, amikor a szélsebesség eléri az 54 km/órás sebességet. Hazánk szélsőséges időjárása évek óta sok milliós károkat okoz a háztulajdonosoknak. Tapasztalatok szerint csak az esetek kis százalékában tudja megbontani a vihar a betoncseréppel fedett tetőrendszert. Tehát nagyon fontos a jó tetőfedő anyagválasztás. Egy megfelelő súlyú termék esetében maga cserép önmagában biztosítja a viharállóságot általános felületen. Itt csak a tető szélein szükséges egy-két kiegészítés, amivel megfeleltetjük az Eurocode szabványnak is a tetőnket. Az úgynevezett Eurocode nemzetközi szabvány Magyarországra kiterjedően is meghatározza az épületek viharállóságával kapcsolatos elvárásokat. Tehát tetőtervezésekor nem elhanyagolható szempont a vihar elleni védekezés. Mi nagyon szívesen kiszámoljuk azt, hogy egészen pontosan milyen szükségletek, milyen elemeket hol kell alkalmazni, másrészt pedig arra biztatnám, hogy használják ezeket, mert valóban egy nagyon kis költségen egy nagyon komoly viharbiztonsági plusz lehet ezekkel elérni. Ilyen, amikor nincs viharkatos, és ilyen, amikor van. Tehát mind a két ponton rögzíteni kell. A Martonvásári Kulturális Központ teteje stabil. Pudelka Krisztián és csapata a betoncserepekkel és a viharkapcsok használatával viharálló tetőrendszert épített ki. De nem csak a viharra, hanem a hóra is felkészítették az épületet. Ilyen úgynevezett hóvágókat szereltek a tetőre a személyi sérülések elkerülése miatt és a ház védelme érdekében is. Az épületen alkalmaztuk a vonalmenti és a felületi hófogást. A vonalmenti hófogást két sorban V-alakban alkalmaztuk. A felületi hófogást azért alkalmaztuk, hogy megfogja a havat és nem tud lecsúszni akkor a tömegben a hó. Érdemes tehát a hosszú távon kifizetődő megoldásokat választani, saját és környezetünk érdekében. Ön tudta, hogy a viharok okozzák a legtöbb kárt Magyarországon, ami az összes kár több mint felét jelenti? További kérdése van? Kattintson a www.tetőtépítek.hu oldalra még több hasznos információért. A Terrán szakértői segítenek önnek az élethosszig tartó minőségi tetők kialakításában.